kis filmek már. A jó filmet azt megnézem, de... Azért már újraindult a stream kétszer. Azért annyira nem. Azért az könnyű content az, hogy mondjuk fogsz valakit, azt róla csinálsz, összeszeded a dolgait, aztán csak elmondod, hogy mi van. Hát mit nézek, csajka, mit nézek? Hát mondjál egy jó filmet, ami új. Meg amúgy nincs is időm rá. De alapvetően nézek filmeket. Nagyon sok filmet láttam. Régi filmekből minden ezért tudok. Igen, az összes filmet láttam mindent a bolygón, ami bolygón készült. Ez mi? Ez a Steven Seagalnak valamilyen? 13 perc. Black Dawn is the Steven Seagal mega blockbuster hit movie where Szopókembert azt kétszer is. he showed the world absolutely nothing because nobody fucking saw it. You're a piece of shit. Oh, fuck you too. It starts off with a brilliant armored truck heist where these two heavily armed guards forgot to wear their body armor and are taken out by this one lady with a pistol. The driver quickly shaves his sideburns and chases her down, but is foiled by a randomly exploding truck. Ezzel mi a baj eddig? Ezzel mi a baj? Hát az összes ilyen régi akciófilm ilyen volt. Melyik film tetszett a legjobban? Hát ilyet nem tudok mondani. Mármint... Nem tudom. Egy sok. Tehát nem tudok egyet kiemelni. Hát de miért a Steven Seagal filmek azok ilyenek voltak? Now that pointless shit is done, we can get to the pointless shit we're all here for. Let's do it. Dr. Seagal. Jó, nem azt mondom, hogy ezek jó akciófilmek voltak, de a régi akciófilmek azok ilyen szempontból így szórakoztatóak voltak, mert így le volt szarva egy csomó ilyen. Ma már így komolyan akarod venni ezeket, mert így nem tudom, nincs belevéve ez a humor, ez az ilyen, nem tudom. Igen. And his revolutionary medicine. That's what I'm talking about. For his first patient, the nurse hands him his chart, but it's full of big sciencey words, and he ain't got time for that shit. So he grabs the first syringe he sees and hopes for the best. Scary shit. Clearly making shit up as he goes along, he orders the nurse to hook an IV bag directly into his arm. Get that bag ready. Without even starting an IV, and God bless her, she... Régi film, amit nagyon szeretek, és sokszor megnéztem, és ez az a Dolog című horrorfilm, ugye? Na csak most mondtam valamit. De a Csillagok közöttet is meg tudom nézni kb. Bármikor, hogyha ugyan szerintem. Vagy amúgy régi Bruce Willis-es akciófilmeket, mint például az Utolsó cserkészt. Tries. Luckily, we don't have to see how far that was gonna go, and they're both saved when the patient starts convulsing. Seagal digs deep into his medical knowledge and knows he can stop the convulsions by blowing up his heart, so he orders an overdose of epi. Give me 2 C's of epi right now. Work on the airway later. Persze, hát melyik az eredeti. Anyways, plus he's got more important things to do, like magically transform the hospital bed into an ambulance gurney. A régi John Carpenter's The Thing. To adapt his high-level sitting to the medical field as he does the very advanced technique of holding the oxygen mask upside down. Despite all that stupid shit, the way the guard finds out Seagal isn't really a doctor is by having a random epiphany. You're not a doctor! And then trying to shoot him. Seagal throws him out of the ambulance as they crash head-on into this gate, and the scene ends. The next day, the prisoner wakes up and immediately starts roasting Seagal. Do you know what a little fat boy is? Why would you ask a question like that? Because look at you and the McDonald's wrappers all over Én a your truck. de miért nem tudom mondani? John Carpenter's The Thingre gondoltam. It's a sequel to another shitty Seagal movie. Now he's classified as a foreigner. He turned tables, killed 6 Kenny videóit agents, jobban. disappeared. And none of this
or anything related to that movie is ever mentioned again. Anyways, the guy Seagal broke out of prison is an arms dealer who agreed to sell a nuclear bomb to Billy Butcher. Only he doesn't have any or know shit about them. You ain't got shit. Luckily, Seagal's an expert in 3 things: shooting, fighting, and nuclear physics. I heard that. This guy doesn't want Seagal involved. I don't trust him. I want him out. And is pretty sure when it comes to building nuclear bombs, they can just wing it. Well then, I guess we can have a busy night. She's a CIA agent and former student of Seagal's. He taught me everything I know. He's her partner. Na jó van, ezt skippelhetjük szerintem. Egyébként is ezek konkrétan izék voltak. Ilyen, mi az, videótékás akciófilmek. Sokáig bírtam. Hát most miért? Most ez csak elmondja worst movie ever. Hát most nem látott még szarfilmet az emberünk. Azt megnézték 592 ezen. Hát ezen mi a worst movie, bassz meg? Gyűrűk urás 14 perc. Long expected review, nem az. New film. Hát valószínűleg ez worst movie ever, bazzak. Hát ennél 1000-szer szarabbakat is láttam, hát. Hey guys, so yesterday we got probably the biggest news for the Middle-earth fandom since we found out that Amazon had acquired rights to make a TV show. Multiple outlets have reported that Warner Brothers and New Line Cinema have struck a deal with the Embracer Group, who now owns Middle-earth Enterprises, to make more movies in the world of Middle-earth. Now, I wanted to cover what we know this means, and just as importantly, what it does not mean. There's a lot of speculation happening, and I thought it would be good to clear some things up before adding some speculation of my own, including a list of potential stories that could be adapted. And finally, I'll explain why I think the film and TV rights for Middle-earth being with 2 different studios may be a big win for fans. One of the first misconceptions I'm seeing floating around, even in some news outlet headlines, is that Warner Brothers are remaking The Lord of the Rings, and there's zero indication this is the case. A direct quote from the folks at Warner Brothers says, "But for all the scope and detail lovingly packed into the 2 trilogies, the vast, complex, and dazzling universe dreamed up by J.R.R. Tolkien remains large." Miért akarnak egy Gyűrűk ura filmet csinálni? Vagy abban a világban játszott, bassz meg? Most miért nem lehet békén hagyni, bassz meg? Actually unexplored on film. The opportunity to invite fans deeper into the cinematic world of Middle-earth is an honor, and we are excited to partner with Middle-earth Enterprises and Embracer on this adventure. The key phrase here is that they're going deeper into the world of Middle-earth. Another quote mentions honoring the past as they look to the future. While I will continue to proclaim that an animated series of The Hobbit or Lord of the Rings would be great, and could return many of the original cast as voice actors and ja, és akkor ez most azt jelenti, hogy akkor jó lesz? Finally give us Tom Bombadil in The Scouring of the Shire, they're clearly looking at other stories from Middle-earth to tell at the present. From my understanding, Warner Brothers essentially has the same rights in film form that Amazon has for TV, that being the pages of The Hobbit and The Lord of the Rings, including the appendices found at the end of The Lord of the Rings. A quick note, if you'll recall from The Hobbit days, MGM owns the distribution rights to The Hobbit, while Warner Brothers has the production rights. I've not seen any update on this aspect whatsoever, but if this is still the case, it would mean that Amazon, who bought MGM last year, would now own distribution to any future Hobbit films. So just as before, Warner Brothers has the rights to make but not release films based on The Hobbit, and MGM, now Amazon, has the rights to distribute such films but not make them. Yeah, it's kind of a mess. But as we said, they're not talking remakes, so that likely won't be a factor here. Another quick clarification, there's nothing from the Silmarillion, Unfinished Tales, or other First Age Tolkien books at play here. So no First Age stories are on the table for potential adaptations. Those rights still remain with the Tolkien estate and would have to be negotiated directly with them. Another big question is, will these new stories in Middle-earth tie into the existing world created by Peter Jackson in his 6 films? We already know that the War of the Rohirrim anime film in production at Warner Brothers will.
They've even brought on some of the key players from The Lord of the Rings in artists John Howe and Alan Lee, Richard Taylor and Weta, and Philippa Boyens. It's also worth noting that after news of the Warner Brothers Embracer agreement dropped, Peter, Fran, and Philippa released a statement saying, "Warner Brothers and Embracer have kept us in the loop every step of the way. We look forward to speaking with them further to hear their vision for the franchise moving forward." Now, I don't know if Peter Jackson has a desire to go back to Middle-earth, but with all the things we've learned in the decades since the release of the Hobbit films, like the insanely short pre-production time he was working with, combined with the studio mandates to make 3 films instead of 2, and to add in the awful... Hát ezt mondtam én is, vagy mi? Hogy a Hobbit az gyenge a Gyűrűk Urához képest. Na elmondom, az én véleményem az, hogy én nem láttam a Gyűrűk Urás sorozatot. Én azt látom, hogy főleg, hogy nagyon sok ilyen szuperhősös genyó szar van film, meg ugye egyébként is, hogy szerintem ezek, tehát hogy nem is tudom, hogy kéne ezt. Jó, nyilván lehet ilyen hősközpontú fantazit is csinálni, vagy igazából bármilyen hősközpontú filmet, de főleg a Trónok harca után, ahol annyira jól föl voltak építve még mellékszereplők is, és annyira érezted azt, hogy igazából nincs az, hogy nem tudom, van egy főszereplő, és akkor így róla szól, és akkor ő így, nem tudom, így jó, lehet, hogy azért érezte egy-két ember egy-két karakteren, de aztán akkor szar volt. Jó, most akkor ne is a sorozatot nézzük, hanem az alapsztorit, hogy az így annyival nem tudom, legalábbis nekem, én úgy érzem, hogy annyival izgalmasabb, vagy annyival jobban érdekli az embert az, hogy mondjuk akár, és jók is voltak a karakterek, de most nem azt mondom, hogy Gyűrűk Urában szarok voltak, csak így nem tudom, annyira ilyen hősközpontú, főleg amikor már utána mész a Hobbitot, és akkor tudod, hogy na, van benne valami dramatikus halál, és akkor gyászolják, meg inkább szép, meg ilyen epikus a Gyűrűk Ura. Szép, epikus, nem tudom, ilyen, tehát nagy, hatalmas, tehát az, hogy nem tudom, hogy lehet ezt megmondani így az egészet, ami olyan. De... És oké, ott is vannak így karakterek, de nem arról szól, hogy karakterek, hanem inkább egy ilyen tündérmese. És szerintem nem erre van most, nem is az, hogy nem erre van igény, de hogy én is inkább olyan sztorit néznék, mint a Game of Thrones-ba, ahol a karakterek valósan vannak fölépítve, és még a mellékszereplőkről is vannak olyan dolgok, amire azt mondod, hogy bazdmeg érdekel, hogy azzal mi történt, vagy az milyen jó mellék karakter volt, és még de én nem tudom, ez a House of Dragons is így kicsit hát, az sem volt olyan jó. Mondjuk ott igazából egy csomó olyan dolgot is mutattak, amit így nem is értettem, hogy minek. Na mindegy, nézzük tovább. Love triangle element. I'd love to see Peter get a chance to return to Middle-earth with a proper production time. Ja, de valami fasz a Dark Fantasy-t amúgy simán lehetne. Mert amúgy nem nagyon van tényleg. Line and without studio interference. Should Peter Jackson not be involved, or his aesthetic for Middle-earth not be pursued, I don't think it's necessarily a death knell for these projects. There's certainly room for other visions of Middle-earth to come to fruition. Just as I was excited by the idea of Guillermo del Toro's vision of The Hobbit that regretfully didn't come to pass, it could be cool to see a different vision for the world. That being said, there's no denying the incredible achievement... Most ezt nyilván egy másik videót nézünk, de hogy mármint értem én, hogy mondjuk eltelt x év, de nem, mármint nem is tudom, hanyadik részt is cseréltek le egy-két szereplőt. Tehát értem én, hogy eltelt x idő, de nem értem, bassz meg, nem értem. Ott miért kellett lesélni a szereplőket?
Vagy akkor miért nem cserélték le előbb? Pont elkezdték felépíteni a karaktereket, és azt mondta, hogy na ez a színész ez, az a színész az, jó, és akkor amikor azt mondod már, hogy akkor azt mondják, hogy ja, eltelt x éve, most a másik szereplő játsza, és így akkor anyád van. És akkor ez csak egy dolog, amit most mondok. Jó, köszönöm, de megérdemlem. Meg azt is értem, hogy de nem, amúgy nem értem. Mert így oké, mondjuk azt, hogy ez a középkori világban játszódik, vagy legalábbis abba a korba helyeznénk el, hogyha a mi világunkat néznénk, de azt meg hát majdnem annyi szülést mutattak, mint ahány sárkány volt a sorozatban, vagy én nem tudom. És meg nem is értem, meg nem tudom. Most tudom is, meg nem is tudom. Látod, most mondom, hogy nem tudom, de amúgy megértem, nem tudom. Az oké, hogy mondjuk föl kell építeni ezt, hogy a következő évad mondjuk jó legyen, de ez nem volt jó. Olyan fasságok történtek, és nem tudom, hogy például ez a leírva, ez hogy volt, hogy írta le a Martin AJ, ugye? De hogy ott az esküvőn például az meg neveket már nem tudom, de ugye na mindegy, mondjuk csak őrnek, vagy nem is tudom, hogy hívták, hogy ki volt. De mindegy, hogy kinyírta a fiát a hullámosoknak. Azért elfelejtettem az összes nevet, pedig nem szoktam. És akkor azt utána leszarták, az öngyilkos akart lenni, majd a másik, a királynő, az azt mondta, hogy na jó, hát akkor te ne legyél öngyilkos, az akkor beállt hozzá. Kalányoség, vesznek. Fú, szarabb volt, mint nem mindegy, menjünk tovább. Peter, Fran, Philippa, Weta, and the entire team accomplished on the Lord of the Rings trilogy. In my opinion, it remains far and away the best, and certainly the most successful, visual adaptation of Tolkien's world. And returning to that cinematic vision is the possibility I find most intriguing. Naturally, after learning the new movies are coming and learning they're not remaking The Lord of the Rings, fans immediately launch into speculation of what stories might they tell in these new films. And while some may be anticipating some crappy cash grabs like Bard the Bowman Quest for the Black Arrow, I think there's some incredible stories in the pages of the appendices that, if done right and done well, could make for excellent films. Looking at the project currently in development at Warner Brothers, I think gives us a clue to the stories they'll tell. The anime feature film War of the Rohirrim will tell the tale of Helm Hammerhand and the invasion of Rohan by the Dunlendings, a tale found in Appendix A of The Lord of the Rings. And immediately after hearing this news, I came up with half a dozen potential stories we could see, and added a few more to my list after our stream last night. Eorl the Young. Sticking with the Rohirrim, it could be really cool to see an adaptation of how Rohan came to be. We'd follow their first king, Eorl, as they come to Gondor's rescue in their battle against orcs and a group of Easterlings under Sauron known as the Balkoth. This story would also have the bonus of a potential cameo or small role for Galadriel as she briefly comes into the story. The Angmar War. The most popular idea put forth by fans, including myself, has definitely been the Angmar War. Within this story, we would get the fall of Arnor, the Mannish kingdom the Dunedain Rangers, including Aragorn, descend from. As far as returning characters, the biggest would be the Witch King, who would serve as the main villain of the story. With the men of Arnor being descendants of Numenor, and the Witch King himself likely a former Numenorian lord, there's potential for interesting connections between the two warring factions, not to mention flashbacks. This war takes place over the course of nearly 600 years. And depending on how in-depth they're willing to go into this war and the various victories and defeats, it could potentially be a multi-movie series. Aside from the Witch King, we could see the return of Elrond, whose realm of Rivendell is at one point besieged by the Witch King during this war. Galadriel and Celeborn eventually send reinforcements from Lorien, so we could see them return as well. Perhaps most exciting would be the possible debut of fan favorite Glorfindel,
the great elf warrior who foretells that not by the hand of man shall the Witch King fall. And let's not forget, the hobbits actually send fighters to the climactic Battle of Fornost. Young Aragorn. We know this was one of the ideas pitched for Amazon series years ago, but another potential tale is the story of Aragorn before the events of The Lord of the Rings. After the tragic death of his father when he's just 2 years old, Aragorn is raised in Rivendell by Elrond. After going on early adventures with Elrond's sons, Elladan and Elrohir, Aragorn would go on journeys of his own in the lands of Rohan and Gondor. The climax of such an adaptation could be Aragorn. Finally, I want to touch on the uniqueness of the situation we're in. We now have 2 different studios with rights to produce adaptations from the pages of The Lord of the Rings, The Appendices, and The Hobbit. After Amazon acquired the TV rights, I said Warner Brothers retaining the film rights could be a big win for fans, because it would naturally breed competition. Say War of the Rohirrim rides in April 2024 and just absolutely rocks. With more Warner Brothers productions on the way, that will absolutely put pressure on Amazon to up their game on the Rings of Power, and whatever other projects they may wish to pursue. And the same is true in reverse. If War of the Rohirrim flounders and Rings of Power Season 2 wows fans, that will put pressure on Warner Brothers to make their future films better. Now obviously the hope is that the adaptations we get from both studios are great, but I think each studio knowing someone else is out there making Middle-earth adaptations and vying for fans' attention and adoration could be a win for us fans. A konklúzió, I will say I'm certainly not looking for a massive slate like Marvel. Even they have recently talked about pulling back on their number of projects per year. Let's just hope Warner Brothers is wise enough to go at a realistic pace and emphasize quality over quantity here. Like I said, it's all wild speculation at this point. I'm sure some will be bursting with excitement at what I just laid out, and others cringing in terror at what's to come. Personally, I'm pumped about this news, and some of the possibilities give me chills just thinking about them. I've always said we can't get great adaptations of Tolkien's world if adaptations aren't being made. It's true now, just as it was true back before the Lord of the Rings trilogy even began filming. Come what may, I'm gonna enjoy the ride as we learn more about these projects, and as any good adaptation will also do, point people toward the books, which will always be the best place to experience the magic of Middle-earth. As always, I want to say a huge thank you to my Patreon supporters who make this channel possible. Tom DeBombadil19, Listen Me the Cinda, Kelleber. Jó, oké. Ja, várjál, ezt elrakérte ezt a videót. Csak Here you go, Rocky. I know how much you like wieners. Na, nézzük meg még egyet. Na, várjál. Nem tudom. Ezek geci hosszúak, nem, amit ezek, amiket ti küldött, az a baj, nem tudom melyik milyen hosszú. Addig érzenek még egyszer. Here you go, Rocky. I know how much you like wieners. Az a baj, hogy itt mindenki írkált még minden mást is. Amúgy újabb videója jó volt. Mert szar volt. Azért volt jó, mert szar volt. Igen, ez 55 perc. 55 perc. Ezek gondolom ugyanúgy ezek. Jó, van majd egyszer. Ezek nem bizony. Ezek nincsenek kérve, ezek a Discordon vannak küldve. És most ez alkalom arra van, hogy ilyeneket nézzünk. Ezt Ádám kérte, ez csak 5 perc. De 13 zongorista, 13 alfája. Aha. Na majd ha megtanulok, akkor én is fogok így nyomni.
De milyen faszán néz ki? Itt mondjuk szar megállítani, de milyen faszán néz ki? Nézd meg. Ezt nem, ebben nincsen AI. Erről eszembe jutott az őrült dobos, azt vágjátok, nem? Mondjuk ez izitopra nyomja, nem? Jó, a YouTube nem rakott rá copyrightot. Persze. Hát ez copyrightos ugyanúgy, csak a YouTube nem rakott rá, úgyhogy a YouTube algoritmus nem ismerte fel, inkább azt mondom. Sziruca. De amúgy itt lenne a descriptionben, hogyha copyrightos. Na azon például van, amit Nordic küldött. De ez be van öltözve. Ezt csak gyorsan belenézek. Jó, tovább. Igen, Erza? Mondjad, Erza, mondjad. Klasszik konti. Ilyen nem volt súlyukat, csak random vázgattam. Vagy nem random, hanem amúgy magyar videókat akartam, de hát lehet benne nem magyar is. Féker! Zongorázik is.
nem kell minőségének lenni, lehet szar is. Amint, hát nem azt mondom, hogy csak szar legyen, de hogy lehet szar is. Főleg, hogyha van jó videó, akkor látod a kontrasztot, az néha így, sőt jó is, hogyha van. Ja, nem azt mondtam, de hát attól meg lehet szar videót küldeni. De nem úgy, tehát hogy ne legyen azért teljesen, nem mint, na mindegy is. Röné, köszi szépen a 11-et. Hát ránézel a videóra, a címre, meg a thumbnailre, abból lehet mondani, hogy szar, de nem biztos. Az igen, René. Gratulálok az előléptetéshez. Az igen. Inkább azt mondom, hogyha nem is az, hogy szar videó legyen, vagy nem, hanem az, hogy legyen inkább, vagy próbáljátok meg inkább magyar videót. Ami magyar nyelvű. Ez Ádámnak megy, ez a stílus. Jó, amúgy az csak az zongora miatt jó volt, de azon kívül... Hát igen, nem volt egy pár Chopin. Nocturne. Igen, a magyar nyelvűt. Nem milyen ne baj, hogy ilyet szokta hallgatni. De Discordra, Francis. Vagy nem akarsz fölni Discordra? Némíts le mindent, csak ezt az hát igazából ezt is lenémíthatod. Na, gratefi. Ez a baj, most itt össze kéne szedni ezeket is úgy, ha mindegyiket meg akarjuk nézni. Most azóta küldtetek még párat. Ez a videóját még egyszer? Jó. Here you go, Rocky. I know how much you like wieners. Ide. Na, újabban még küldhetsz majd ilyen videókat. Sőt, küldjél is majd ilyen videókat még, amiket küldtél. De várj, ezen átgörgettem, ezt milyen hosszú. Na, ezt nem megnézhetjük utána, meg akkor már egy kis játék még. 13 évvel ezelőtt. 10. De miért vannak 4-en? Szia, remélem Tid lesz ma a legjobb reakció videós díj. Szeretnék az itt levőknek csodás estét kívánni. Legyen csodás estétek. Ja és persze 56. Köszi szépen, Sziasztok! Pistus 56-ot. Köszi. Ja, én nem vagyok reakció videós, csak most úgy csinálok. Most nézd meg ezt, és nézd meg vagy hát nem tudod megnézni, mert arról valószínűleg nem voltak ilyen videók, de hogy ez akkor volt, amikor a hon is, már ha bárki tudja, mi az a hon, de a honba basszánk kurva jól nézett ki minden ehhez képest, tehát mi a tököm ez, nyugi?
Nem bétában is így nézett ki, már nem azért. Amit tudom én, Season 1-ben is így nézett ki a játék. Kettő egyben lénáltak? Senki nem hiszi amúgy. Azt a a torony az mit kap, Genyi? Genyi. Hát abban jobban láthatok, baszod. Nézzek, azt végigállják az ultit, azt mindenki túlélte. Hát ez nem a most... Hát igen, ebből lehetne tanulni a mostani lolnak. Na, az 2 ultit kap. 2 ulti... Nem, az nem 2 ulti volt, de egyet kapott. Hát nem egy Neptunus, persze. Nézzek. Csak megállt egy helyben, az üti még mindig, azóta is. Azóta is sebeznek, nem hal meg senki! Appá, az meghalt. Every small advantage. Miért ráütött? Bónusz plusz 432 gold. Na ez még LOL volt a mostani LOL-hoz képest. Hát persze JJ baznak, hogyha várni kell fél percet arra, hogy elnyomj egy skillt, akkor már megőrülnek az emberekben neked. Addig izé van. Ugyanúgy viszonylag, nem tudom, akkoriban izé volt. Jó, lehet, hogy ment még a Dota 1, meg talán még most is játszanak Dota 1-et, de hogy akkor kb. Ez volt, meg a Horn volt, ami úgy... Én inkább honoztam. Ez szerintem akkor, amikor ment a izé, tehát ez a két játék, szerintem a LoL a Honhoz képest nagyon ilyen gagyin nézett ki. Már nem is az, hogy gagyin nézett ki, hanem ilyen casuális volt, meg hát kicsit gagyin is nézett ki. Ja, a Hon az kurva jól nézett ki ehhez képest visszagondolva. Vagy legalábbis úgy emlékszem. Azt a rohadt. Ja, a Hon az dead. Ott le is állították a dolgokat, meg minden. 32 perc. Azt furra elbaszták. Meg amúgy egyébként akkor kezdett el az jönni, hogy így sokkal inkább, nem is jó ez a casual szó, de sokkal inkább ez a kicsit fölgyorsult a játék, tehát a játék időigény fölgyorsult, nem tudom, hogy mondjam, tehát az, hogy sokkal jobban élvezték az emberek azt, hogyha pörgősebb volt egy kicsit a játék, amit nem tartott, mert ezek a Hon gémek, meg a régi dotás gémek, még mostani dotás gémek is simán mentek egy órán. A lolos gémek is hosszabbak voltak, én úgy tudom, a régi lolos gémek. Mármint, hogy ilyen 40 percig lehet, hogy elment, sőt most is el tud menni, de hogy a Hon az ilyen egy óra. A Hon az fizetős volt, ja. De hogy a LoL a Honhoz képest sokkal gyorsabb volt. Meg ilyen casual friendlybb. Na jó, de én meg játszottam például, emlékszem, játszottam Hont, ott meg volt, hogy 2 órás gémet játszottunk.
De hát ezek már mikor voltak. Hát egy idő után free lett a hon, de alapvetően ugye volt annak is így bétája, a bétában nem kellett fizetni, de aztán kiadták és meg kellett venni a játékot. És aztán nem tudom, miután látták, hogy ez annyira nem egy működő koncepció volt a LoLhoz képest, utána ők is free-to-play mentek, és in-game minek jó lesz? In-game az nem jut eszembe a szóra. De mindegy, az a lényeg, hogy in-game kellett vásárolni, hogy mikrotranszakció, azaz. Na, szóval, hogy ők is átváltottak erre. Sajnos már nem tudták azt annyira nem tudták annyira visszaszerezni azt a dolgot. Na jó van. Itt vagy EJ, itt vagy még? Azt írja így, hogy 5 perc. Privát... Ja, azt hallottam én is. De hogy de szóval, ja. Hát azért nem tudom, hogy ott privát szerókon mennyire lehet. Mert én annó meg ugye unblock akkoriban a Twitch-en, sőt, akkor meg ugye Justin TV volt, nem nagyon így, nem is tudom, akkor azt mondom, hogy nem is nagyon néztem így. Nem is nagyon lehetett úgy nézni a Twitch-et, mint ma, hogy nem is. Ott kb. Azt nézted, akik ott voltak. Itt tényleg. Tehát, hogy az egész Justin TV-n azt nézted, akik ott voltak. Most nem azon, hogy mennyit tud a és akkor magyar azon belül van, mit tudom én, 1000 streamer is már, és akkor kik streamelnek, mit tudom én, LOL-t. Akkoriban kb. Volt, nem tudom, nem akarok fasságot mondani, biztos sokan voltak, de én mondtam volna, volt 50 streamer, és akkor abból választotta egyet, azt nézed. Na mindegy. Akkoriban ugye Angry Testy nagy hon streamer volt, mert nagy honos volt, én őt néztem. Meg ugye előtte ő Starcraftot is, meg utána lett ugye Twitch, és akkoriban volt akkoriban jött a Starcraft 2 e-sport, és konkrétan így csak azt néztem mindenki. Ja. Hát így beszéltünk még egy kis játékot, de amúgy, hogyha akartok még ilyen videónézős, reakciós akármit, akkor Discordon a reakciószobába küldjetek bármilyen videót, lehet szar is. És akkor lehet jövő héten is. Szerintem játszhatunk 5-en is, hogyha vagyunk. Ja, hát valaki nem vágja, hogy mi volt a Justin TV. Nekem volt egy másik akkontom a Justin TV-re, csak akkor az e-mail címet, azt utána nem használtam, aztán teljesen feldésbe merültem, még nem számítóztam egy ideig. És akkor utána már Twitch TV-re, azt akkor inkább csináltam egy teljesen új akkot Twitch TV-re. Nem lopták le a darabok, nem lopták. Hát mit tudom, ez még free mail-es volt. Hát mit tudom én, 14 éves voltam, akkor nem számítóztam egy pár évig. Hát mit tudom én. Répát hegyeztem. Igen. Ja, akkoriban nem volt senkinek Gmailjem még. Micsoda volt, olyan, hogy a Citromér fizetős lett. Na ne bassz. Na csárzsoltak. Csak Onti.